Halló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük, mit mondanak itt az ASI tokenről. Hackathon van. Hát helyen hacker találkozó Los Angelesbe, és akkor ott vannak FET, meg AGIX, meg Ocean. Most fognak elvileg beszélni az ASI tokenről is. Úgyhogy nézzük is, hogy mi a helyzet, de egyelőre ezt még nem tudom, itt rányomok, azt írják, hogy 6-kor kezdődik, de még ez nem kezdődött el. Közben írtak ki új dolgokat, valamit itt a FET-hez is az ASI-ról. De még nem olvastam, első körben be akarok keveredni valahogy, hogy kezdődjön már a videó, vagy valami. Na, igen. Start, hát de az előbb volt, hogy start, hol a start? Igen. Start listening. Twitter, Face, micsoda? Klipek, jó, nem érdekel, oké, értem, nem akarok klippezni itt. Jó. Komment van, vagy mik ezek? Ja, itt vennek a kommentek, vagy nem, a fene tudja. Na jó, vagyunk már egy páram. Oké, de akkor jó, ez nem is lesz kép, itt csak szöveg lesz, az lehet, hogy csak szöveg lesz. ASI soon to the moon, jó, igen, az benne van a pakliban, az ASI az nagyon fog, ha tényleg beváltja itt hozzáfűzött reményeket, meg ezek a nagy cégek összeállnak, akkor az tényleg mehet az égbe. Na, akkor amíg ezek itt kussolnak, meg recording, de milyen recording? Ja, listener, jó, ez itt is, hogy hallgató, várjunk már. Oké, itt lehet kérni, hogy beszélhessek, csak nehogy már mondom, itt kidobnak a picsába, hogyha én belepofázok nekik. De jó, nincs is bekapcsolva a mikrofonom náluk, úgyhogy jó. Na nem, még az a vég sincs, valamit mondhatnának már lassan, de nem baj, mert addig akkor nézzük meg. Azt mondja, hogy... Igen, jaj, mit akartam a fetcset. Igen, mert addig itt nekünk már írkáltak olyanokat, hogy... Na jó, hát ennek csak lesz hangja, hogyha megkezdődik. Igen, mi jött itt frissen? Egy órája jött itt az új motyóról. 2 órája, 23 órája, jó? Na akkor itt mi van 2 órával ezelőtt? LAHack, jó, kezdődik a műsor, igen. Elkövetkező hetekben lesz több infó róla. Jó, sokan ilyen csalók is vannak, akik próbálják így reklámozni magukat. Telegramon egyeztessen velük, ha valaki akar. Akkor 1 órája kiírták, hogy... Aha, na, 68 eddig turnout, de ez most de nem, a szavazás 68%, több mint 68% mondja, hogy legyen ASI token, hogy állj össze a 3 cég. Jó, na akkor nézzük. Sziasztok mindenkinek, üdvözlünk itt mindenkit. Dimitru vagyok, a Satoshi Cloud alapítója. Engem mi vagyunk a titánjai itt a mesterséges intelligencia szektornak. Most a singularitéseket AGIX-osokra várunk, hogy csatlakozzanak. Addig többiek be tudjátok mutatni magatokat, már kezd is a fetch. Hi, it's Hamayan Sheikh. I'm the founder and CEO of FET. Hamayan Sheikh, vagy nem tudom minek hívják, a FET vezérigazgatója vagyok. Köszönöm. Jó, hát nem mondott sokat. Ocean protokolltól, igen, Rizvan. Köszönjük. Meghívtatok, én vagyok az Oceannek az egyik alapítója. És itt vagyok, hogy válaszoljak a kérdésekre, amiket feltesztek majd nekünk. Nagyon izgatottak vagyunk mindannyian. Mindenki erről beszél. És igen, hogy elmondjátok, hogy mik az okok mögött, amiért összeálltok, amiért mergelődik a 3 cég. De kezdetben. Miért kell egyesülni, összeállni a 3 cégnek? FET-os hozza is. Miért gondolkozunk erről? Sok tényező van hatással erre a piacra. Nem csak a kriptóra, az AI-t is figyeljük. Amikor az OpenAI mióta kihozta a ChatGPT-t, azóta figyeljük már őket.
and what happened with all the foundational LLMs and what's happening. Összes nagy nyelvi LLM-es modellt figyeljük, hogy tudjuk tudjunk irányítani vagy kormányozni itt a mesterséges intelligenciák terében. Szerintem a másik két partnerünk is hasonlókról fog majd beszélni. Igen, hogy alternatívát tudjunk hozni a központosított mesterséges intelligenciákkal szembe, hogy népi mesterséges intelligencia is legyen. Milyen technológiáink vannak, milyen kiegészítő technológiák, amiket be tudunk vetni. És a saját maga lábán is megállhasson ez a népnek a mesterséges intelligenciája a központi mesterséges intelligenciákkal szembe. Megjött már a Singularity AGIX-os ember is. Igen, szuper intelligenciát akarunk csinálni, alternatívát az eddigi mesterséges intelligenciákkal szembe, egy népit erre készülünk. Hogy decentralizált közösségeknek is elhozhassuk. Jó, ez volt legfontosabb. Ocean Protocol kiegészíti, hogy igen, örülünk, hogy ASI csapatnak a tagját képezhetjük. Van már vagy 20-30 új kriptoprojekt, mesterséges intelligenciás kriptoprojekt. És igen, mi kb. Itt a legnagyobbak vagyunk, egyesítjük az erőinket. A technológiai, hogy milyen terveink vannak a jövő hónapokra, évekre tervezően, pont kiegészítik egymást a három cégnek a tervei, a jövőbeni tervei. Aha, azt tudtok, hát a technológiai fejlesztés helyett inkább a terjeszkedés, hogy használják sokan az emberek, az lenne a céljuk. Developers and everybody saying we're going to have a stack that is bound with glue by this ASI token, and you're going to be able to pick and choose wherever you are along the value chain for data, AI algorithms and compute. Aha, adattárolás, mesterséges intelligencia, számítások, ez az amaz, mindent egybegyúrnak a három cégből, és akkor mindenki ki melyik szektor érdekel, mindenki tudja azt a részét majd nézegetni itt a hármas egyesülésből. Megjött AGIX, igen, vagy Singularity. Hát honnan jelentkezik ez be az utcáról? Bengus, a Singularity igazgatója vagyok. Hát ez miért az utcáról rendelkezik be, miért nem ment be egy házba vagy egy irodába? Jó, nagyon izgatott ő is a társulással kapcsolatban. Igen, elindítottuk a szavazást, vagy szavazásra bocsátottuk az egészet, hogy egyesüljünk-e. They're moving fast on deploying AI, but they're not necessarily moving fast on deploying AI for the good of everyone, or igen, tehát a mesterséges intelligencia cégek nagyon fejlődnek, meg mindent fejlesztenek ezerrel, de nem kifejezetten a nép számára. Úgyhogy ők akarnak ezért ilyen népi mesterséges intelligenciát csinálni. We've been pushing all for a number of years toward building decentralized agent systems running on blockchain aimed at, creating az fasza, el is ment a hang, na ez jó megcsinálta, vagy akkor vonaton van, az bement egy alagútba, hát az hogy tudta így összehozni a Singularity-s ember? Na jó, mondta itt a vége, koncentrálunk, igen, mesterséges intelligenciákra, meg minden, aztán megszakadt. Mondják ők is, hogy szerintük is elveszett az ember.
Na, már megint jön a... Na? Mi van? No, I was gone. Yeah. Yeah, I mean, I think as we discuss the ASI alliance with the singularity community, the FET community, the ocean community, I mean, we see a Hát ez... shared recognition. You know, big tech is very fast. They're developing and rolling out AI. Ez egy hülyeség, össze-vissza szakadozik az ember. Elmondta megint az alapokat, hogy na akkor hárman összeállunk, és akkor azt fogjuk csinálni, hogy, és akkor ott szakadt meg. Generally intelligent AI, nor is it the most beneficial AI for everyone on the planet. I mean, that's powerful. Jó, a célunk, hogy a világon mindenki minket használjon majd. To get where we want to get in terms of having artificial general intelligence that, Már megint megszakadt, fantasztikus. you know, for the and good of humanity. I mean, we need the right AGI algorithms, which we've been working a lot in SingleNet and OpenCog. You need open source code. You need decentralized control and governance and guidance. Hát nyílt kódolás kell, meg minden open source-os dolgot. You know, fair and ethical Mindenki elérhesse. to train the code. All of us doing together in the Jaj, a ASI tréningezés, alliance, na a tréningezés az majd tényleg érdekes lesz, csak magamtól mondom, hogy csak felvetett, hogy tréningezésre is kell gondolni majd. A lot of progress in terms of getting cutting edge software built, enabling. Jaj. Then you are in and out sometimes. We'll lose you. Mondja is itt az emberke a szervező, hogy néha hallunk, néha nem. Perhaps continue while Ben is off. Yeah. Ja, mondják, hogy folytassuk már, még ezért, már megint nem hallani azt az embert. How to provide stable internet in the car. That's true. Na igen, kezdhetünk azzal az első fejlesztésre, hogy legyen stabil az internet az autóba, hogy ne szakadozzon. Let's say one community out of three doesn't vote for this merge or for this alliance. What happens then? Mi lenne, hogyha valamelyik közösség nemmel szavazna itt a merge, az összeállásra? Says and doesn't see value in it, then the community has the right to say no. And Természetesen azt mondják, hogy nem, hát akkor megvan joguk van hozzá, hogy azt mondják, hogy ne álljunk össze. Tehát ez egész decentralizáció lényeg, hogy szavazhasson a nép, ugyebár nép mondja meg, hogy mi legyen. Tehát ha a népnek nem tetszik, hát akkor rossz irányba haladunk, akkor nem ebbe az irányba fog menni, az kész, mondja a fecsis ember. Because we know the industry, we're part of the industry, we know how to commercialize it, we know how to develop Ismerjük it, az ipart, tudjuk reklámozni, tudjuk, hogy kell fejleszteni a mesterséges intelligenciát. Then you ask for a vote. And if the community says no, then we don't progress. Hát jó, a vége az persze, hogyha leszavazza a közösség, akkor nem fogják összemosni a három céget. And perhaps if the community doesn't feel they're part of the group or ASI alliance, then they won't join the alliance. So that's okay. And I don't think that's to me that's not a good Tehát ez teljesen rendben van, ezzel nincs semmi gond, majd a nép eldönti, hogy mit szeretne. Merging together these decentralized networks that we're building into a decentralized network of decentralized networks closely interoperating. I mean, I think that's the way to make decentralized AI work. Like it can't be about. Hát a singularity ember mondja most, hogy összemossák a hármat, tehát saját lábán mindegyik egy decentralizált hálózat, és akkor most a három decentralizált összegyúrják egy még nagyobb decentralizált hálózatba, jó? A tokenomic merger through the common incentivization it provides. Hát a token ökonómiával az majd szép lesz, hogy merge-elik, hogy a token elosztásokat a három külön projektnél, de majd kitalálják. My gut feel is this is going to happen now, but I mean if something were to go wrong with one of the community votes, I mean, you know, a merger of this sort could happen a little later, or a different sort of alliance. Hát ő is úgy látja, hogy lassan valószínű, hogy ebből valószínű össze fog állni a három cég, mert az előbb néztük, hogy 68%-on van a szavazás, hogy álljanak össze. We're pushing toward that I think is very likely to succeed. I mean, I think this will
accelerate our progress most rapidly, and I'm optimistic that our communities will see that. But as Jó, said, gyorsan I mean, tudnának fejlődni, bízik benne, hogy a közösség is megszavazza majd. process, and it's not totally determined by what three of us on this call are És hát igen, nem mi hárman fogjuk itt eldönteni, majd a nép eldönti, hogy egyesüljünk vagy nem. I mean, this is something that's going to be done by a broad community. Yeah, absolutely. Jó, Yeah, na I'm tovább. just curious if, for example, two vote pro and one against, if you still continue with the alliance, but yeah, I got it. Anyway, it's laudable what you plan to do. Usually in crypto, not only in different areas, people tend to separate in different entities and to compete with each other. Sometimes it's more efficient to merge forces. Igen, általában a legtöbb szektorból külön cégek is szoktak menni, de nagyon sokszor hasznos, hogyha a külön cégek összeállnak, és akkor csinálnak egy nagyobbat. So if you merge your ideas, you merge your common experiences, yeah, this way you have more. Szóval jó, az ötleteiteket meg a rutinjaitokat összedobjátok a három céggel, akkor abból jó dolog lehet. Saying that we need an alternative, so centralized them. So I'm glad that. Igen, és a lényeg, hogy alternatíva kell, a centralizált, központosított ChatGPT, meg stb. Mellé egy népi mesterséges intelligencia is kell. You know, we're quite interesting mix, the three of us, because we have such complementary tech stacks. Igen, Fetches mondja, hogy annyira érdekesek vagyunk, kiegészítjük egymást pont a három céggel. And I think it was very clear right from the beginning. I mean, we have already collaborated with Ocean several times. Tehát Oceannel már többször is együtt dolgoztunk mi a Fetch-től, amerikai, európai piacon. Közvetetten, közvetlenül is már volt kapcsolatunk az Oceannal. Olvasgattuk mi is az ő dokumentumaikat is. Tehát szerintem annyira kiegészítő is ez a tér, vagy ha kiegészítjük tényleg itt egymást. Bringing those technologies together, other people don't have to, and they focus on the deployment and commercialization. Tehát ha mi ezt megcsináljuk, ezt a három cég összeáll, megcsináljuk itt az alapokat, akkor a többieknek már nem nagyon kell fejlesztéssel foglalkozni, nekik már csak reklámozással kell majd. Crypto or decentralized ledger space is missing real world use cases. Aha, a kriptotérben még azért nagyon sok való világbeli problémát még nem oldottak meg a kriptotérbe. És most igazán való világbeli problémákat is meg tudnánk oldani itt a mesterséges intelligenciával. Nagyon érdekes belépő pont ehhez a mesterséges intelligencia. És amint megtapadunk, megül a... megtapad a lábunk a földön, vagy megállunk, utána sokkal gyorsabban fogunk nőni, meg sokkal nagyobbra. And for example, if let's suppose I represent a company, decentralized AI, maybe not so big. Feltételezzük, hogy én mondjuk egy közepes kis decentralizált mesterséges intelligenciás cég vagyok, és csatlakozni akarnék hozzátok. Elfogadnátok? Be lehet lépni hozzátok? Vagy ha lehet, akkor milyen feltételekkel? The answer, and I'm gonna let my colleagues also answer this question. A kollégáim is megválaszolták ezt a kérdést, mondja Fetches. Alapvetően igen, mindenkit szívesen látunk. The details we will have to kind of propagate after the merger has been dealt. A részleteket azt majd, ha már mi hárman összeálltunk, majd utána fogjuk kidolgozni, hogyha negyedik, meg nyolcadik is jönne, akkor azoknak mi legalább alapszintet valamit teljesítsenek már. De alapvetően tártkarokkal várunk mindenkit, aki csatlakozni akar hozzánk a szövetségünkhöz. De másik két projektől is hagy kommentáljanak. Go ahead, Bruce. Igen, mondjátok ti is. I guess
Ocean-ös. Igen, ASI-nak az a lényeg, azért akarunk mi összeállni hárma, hogy még gyorsabban, még hamarabb meg tudjuk csinálni, amit el akarunk érni, le tudjuk fejleszteni. Valószínűleg ez vonzó lesz az emberek számára is, ahogy majd terjeszkedünk. Így egyre vonzóbb lesz a felhasználóknak is, hogy majd jöhetnek ide hozzánk minket használni. A mi technológiáinkat. Igen, és a lényeg a gyorsulás, hogy gyorsabban tudjunk haladni, tehát jöhetnek újak is, ha tudnak segíteni. Singularitis ember. Jó, erről majd szavazni is kell, az ASI token tartók szavazhatnak majd arról, hogy új cégeket is bevegyenek-e a társulásba. Természetesen kell, hogy valami alapfeltétel legyen, hogy kiket veszünk be itt a csapatba. Tehát persze vannak ilyen hülye projektek, meg szartokonómiával, meg ilyesmi, hát azokat azért nem fogjuk belemosni a... tech stacks as some of the original founders have. And I mean, but the beauty of decentralized networks is we don't need to do this sort of joining together like a corporate merger or something. I mean, aha, a decentralizált térbe itt ez a szépsége az egésznek, hogy nem kell nekünk hát fura végül is egy céget alapítani, meg ilyenek, mert hogy a világ többi pontjáról bárhonnan itt össze tudunk dolgozni. Connect these technologies in the ways that make the most sense for synergetic effect. So we're not trying to do like when a big tech company like buys up a startup, you know, fire the business people. Nem kötelező úgy csinálnunk, mint a többi cég, hogy a nagy cégek ugyebár felvásárolnak egy kis céget, utána kirúgják az igazgatóit, meg ez az amaz. The beauty of decentralized modes of organization is we can ally together different networks and different teams. A decentralizált szektornak itt, vagy a térnek a érdekessége, hogy különféle szektorokat és különféle projekteket, meg blokkláncokat is össze tudunk kötni, meg tudunk dolgozni együtt. Hát a scale, a skálázás, skálázódás nagyobbra tudjanak nőni, meg gyorsabban tudjanak nőni, az a legfontosabb nekik is. Fetches ember. A decentralizált térben a legfontosabb, tök mindegy, hogy mesterséges intelligenciás vagy nem. All the projects in this space are going through it or have gone through it. You have to build a community. A jó alapító, megbízható legyen, közösséget kell építeni. The power of communities and bringing these communities together. To build a community is not such an easy thing. A közösségépítés az a nehéz, az a nem könnyű dolog. És a célja ennek az egyesülésnek az, hogy a közösségeket összehozzuk. A három projektnek a közösségeit. Tehát lehet, hogy valaki technológiai szempontból nagyon ott van, meg nagyon jó dolgokat tudna fejleszteni, meg ilyenek, de hogyha nem tudja az embereket összehozni, meg reklámozni, meg közösséget építeni maga köré, akkor hiába okos, akkor nem lesz az kelendő. Piackutatási módszereket is majd egyeztetjük. És mind a három projektekével össze fogunk egyesülni fogunk, ez mindegyiket segíteni kéne, hogy sokkal gyorsabban tudjon fejlődni, mind a három, azért akarunk összeállni. A singularitis. In a bigger and bigger way as we expand, and there are
just as Igen, there are közösség saját synergies magát between our építi, de tech egyre stacks nagyobbra and the nőhetünk, different igen, hogyha projects come össze together from the initial ASI alliance. There tesszük are powerful őket. synergies between the communities, and so I mean I don't want to oversimplify Nem too akarom badly, but túl I mean we have a lot of leegyszerűsíteni. amazing AGI R&D people out of academia. Ah, de AGI meg R&D, hát igen, hát a Singularity, mesterséges intelligenciás among végül mind a három others. cég teli van, a közösségek is, akik követik ezt a három projektet, mindenhol mesterséges intelligencia szeretőkből van egy csomó, úgyhogy egy nyelvet beszélnek. So this will create a context in which, among many other examples, application developers from FET ecosystem come together with AGI R&D people from Singularity ecosystem in a way that might Igen, not fejlesztők, happen mérnökök before. együtt tudnak dolgozni, majd a három projektnek a fejlesztői egymással is. This sort of example, which will have many manifestations and forms, I mean, the community will then expand itself, seeded by the synergies between the underlying technologies. Hát a Singularity is már azért nem úgy látja, mint a FET. Azt mondja, hogy majd, hogyha tök jól együtt dolgozunk, ami jó dolgokat leszünk az asztalra, akkor magától fejlődik a közösség. De hát a FET mondta, hogy az is külön szakma, hát azzal foglalkozni kell, hogy fejlődik a közösség. Nem csak az, hogy kifejlesztünk jó dolgokat. Yes, thank you. And you know, you make it look like merging the tokens is really easy for you guys. I mean, I'm sure it's not. Nagyon egyszerűnek tűnik így első körben, hogy majd a hárman összeálltok, meg a tokeneket egyesítitek. But you know what is hard? De miért nehéz? How will you merge your X accounts, guys? Jaj, a Twitter fiókjaitokat hogy fogjátok mörzsölni? Hogy lesz egy a háromból? Jó kérdés. I don't know. Will you keep three separate X accounts? Három külön Twitter fiók marad? We absolutely will keep separate X accounts. Persze, megtartjuk majd a külön fiókjainkat is. Meg majd csinálunk, igen, egy negyedik ASI Twitter oldalt is. This is decentralization at work. I mean, we don't need to follow the categories of the traditional. Tehát ebből szempontból jó, nem kell hagyományos vállalati berögződéseket követnünk, hogy csak egy Twitter fiókja lehet a cégnek, mert lehet négy is, vagy akármi. I think this lets you grow and achieve efficiencies of scale without sacrificing the innovation that you get from smaller, more focused organizations. Aha, igen. A AGIX-os azt mondja, hogy a legfontosabb azért, hogy együtt álljanak, és akkor tényleg, hogy hatékonyan tudjanak gyorsan fejleszteni három komoly cég, és épp ezért nem a kis picsányi cégekkel akarnak foglalkozni, mert csak feltartanák őket, hanem tényleg komolyabb cégek jöjjenek, akiket csak még gyorsabban fejlesztenek. Keep the autonomy. Yes. If make an analogy to the states. Hopp, valamiről lemaradtam. Yes. Yeah. Yes, I mean, just to kind of maybe add a Fetches ember? here, Sure. I'm part of Fetch, but I also have my personal account, right? Ja, tehát igen, én is... I can join through Fetch account. A Fetch-os fiókom is van, de van saját Twitter fiókom is. Fetch opinions, and it doesn't have to be one. Nem kell egy fióknak lenni. Hát ezt már túragozzák, hogy most egy Twitter fiókuk lesz, vagy négy, ezt már letárgyaltuk az előbb. I might agree with a lot of things, but I might not agree with some of the personal things. So in a very same way, the projects can maintain their identities, they can tell their... Igen, a külön három projekt külön saját maga identitását és fenntarthatja saját Twitter oldalon, meg majd lesz a negyedik asinak. Which everybody believes that we need to accelerate ASI. But then you have developer community who's just looking at commercialization. You have de lehet külön fejlesztői közösség, akik csak a reklámozással foglalkoznak. Lehet adatokkal foglalkozós külön csatorna, meg fórum, lehet mesterséges intelligenciával foglalkozó. Igen, és lehet a külön kis egyes részeivel is foglalkozni az egésznek, de összességében mindenki azon dolgozik, hogy a végső, a hosszú távú célunk az egy legyen. By the way, if I'm a hodler of any of your tokens, what should I do right now? Műsorvezető, na mit kell csinálnom, hogyha bármelyik tokenetekből van nekem? Fetch, vagy Ocean, vagy Singularity? Semmit, mert...
a scam. Mindenki, aki más mond, az hazudik, hogy bármit kéne csinálni a tokenekkel, semmit nem kell csinálni a 3 tokennel, egyikkel se. We have laid out the timeline, the documents are out. First we're doing our vote. Első a szavazás. I am correct here, 16th of April is when the voting will be done. And then 16th of April, április 16-ára lesz meg elvileg a szavazás vége. Or before that point we will give you plenty of information. And so at this point Azért is adunk egy csomó infót. So as far De as jelenleg semmit nem kell csinálni a tokenekkel, csak tartani. Token of Fetch, renamed to ASI, and Singularity, Net and Ocean Protocol tokens would be swapped into the ASI token. Tehát mindegyik át lesz váltva ASI tokenbe? with a slight technical A FET, az AGIX, meg az Ocean is. Egy kis technikai korrekcióval a FET ASI lesz, új szerződés lesz, új hálózat lesz, megváltozik a neve, meg a funkció is. A FET-jel egy az egybe fogják váltani, tök mindegy, hol az ára, egy az egybe, ott fog indulni az ASI token, ahol a FET ára van éppen. De az AGIX meg az Oceannel kapcsolatban meg majd kitalálják, hogy milyen váltási arány lesz. A FET egy az egybe lesz váltva. Thank you. I'm really excited and I have like tons of questions for you guys, but Köszönöm, lenne I want to give some space to our communities. csomó kérdés, de sem még, de a közösségnek is hagyjunk időt. Selected a few of the question from comment section, then we will take some of them live. So for now, let's start with this one. Questions from Tolga Ozeg, username. So 45 óra van már csak a szavazásig, Dénes. Jaj, köszkösz, akkor nem 16-ig tart, akkor 6-áig tart. future governance mechanism of this Jó, alliance. vasárnapra meg lesz szavazás eredménye. Professionals on his body to talk to events or press releases, etc. Does anybody want to take this? Or... Hú, eseménye, sajtónyilvánossággal kapcsolatban kérdezi itt a dolgokat, a műsorvezető. Fetches ember. Amint kész a szavazás, akkor úgy látszik, hogy holnap utánra meg lesz. Every member, the founding members will have representation on that board. There will be a governance mechanism which will be agreed upon. Igen, alapító tagok majd mindegyik, mindenki egyesül, meg lesz majd kormányzásról is szavazunk. Any substantial material decision will always be put out to some sort of consensus mechanism, be it a consensus of projects agreeing something or a public vote. Aha, de bármit utána majd változtatni akarnak, vagy fejleszteni, akármit csinálni, abban mindig kikérik majd a véleményét, de kétféle lesz, amikor a népnek a véleményét, meg lesz, amikor csak saját maguk a projektek közt egyeztetnek. Gondolom, mekkora horderejű ahhoz képest. If not, then in terms, Yeah, I think that AGIX-os ember, happens on many levels in this kormányzás több szinten fog történni, főleg egy decentralizált hálózatban. The sort of self-organized activity of the participants in the network is in the end more important than the formal governance of the official bodies behind it. I mean, just like, you know, the growth of Ethereum is from the Ethereum community, which is a whole bunch of people, a whole bunch of companies, and there is an Ethereum Foundation, which has played a very important role. It's not like the board of the Ethereum formation. Jó, Ethereummal hozza a párhuzamot, azt akarja mondani, Ethereumnak is van Ethereum alapja, meg van a közösség. Tehát azért a közösség, ott többen vannak, meg ez is szavaz, meg az is szavaz, nem csak egy szinten szavaznak. Terrible in order to allow the decentralized community to evolve in an adaptive and intelligent way. So I mean we'll have a ASI. De nekünk inkább nem így fog menni, mint az Ethereum. Az ASI szövetségnek lesz egy alapítványa. To deal with the existence of a token in practical financial systems, and that will have a council with initially 2 representatives from each of Fetch, Singularity. Lesz az ASI tokennek is lesz egy külön tanácsa, 2 ember Fetchből, Oceanből, Singularityből.
members to the alliance would need to be put to a vote of ASI token holders. So that, I mean, that mechanism is there. Hát akkor jó lesz, hogy egy 6 fős tanács, It meg needs alatta to meg a be 4 fog there, szavazni but mindenről. the bulk of what happens to grow the overall network toward AGI and superintelligence is not like any official actions of the ASI alliance as an entity, which frankly isn't going to do that much, right? I mean, it's the teams of software developers and product users and the people running those in the networks who are sok szoftverfejlesztő, meg minden lesz majd a Lassi csapatba. Na már megint elment a hangja. High level Na vissza. sort of guidance and coordination function. Yes, thank you. And the Ó, jó. had a second Hát, part related to na, representation, kérdezz már valami which I'm más. sure you do, but I have a more personal question actually. Személyes kérdés. Will you talking 2049 in Dubai? Because we will be there and we will be glad to meet you in person. Jaj, hogy lesz Dubájba is majd valami kriptos konferencia, ott lesz nekem. Mondja az AGIX-os, hogy igen, megy ő is majd a második napra. Yeah, we'll be there. Ocean is ott lesz. Evening of the 19th, so I'm 19. estén. Probably mid-afternoon of the 19th. Ah, 19 délután már ott lesz Dubájba ő is. The entire team is going to be in Dubai, so we have about 6 or 7 events that we've signed up for, ranging from Binance to a whole bunch of 6-7 eseményre mi is feliratkoztunk, Binance-esre, meg mindenre. We're also looking forward to meeting up with the Fetch and Singularity teams. I think we're going to have a kickoff for De the Alliance. Fetch meg AGIX csapattal is, meg hát Lassi csapattal is szívesen találkoznánk. Specific gathering. I don't know if it's public, but I think it might be. Maybe. If versus filling it out because that wasn't public. But anyways, we got about 6 or 7 events across all. It is now. Ja, Don't forget to share it with us. ő mondta, hogy eddig mondott még pár infót, például nem fontos, de hogy nem, eddig nem volt nyilvános, azt mondják, hogy többé, hát most már nyilvános, No, mert it's not public, just 500 share ember it hallja. private and Ha nem akarod, hogy nyilvános legyen, csak oszd meg a linkjét a chatbe. We've discussed our travel plans on this Twitter space as well, but it's an open, decentralized network, right? So, Indeed. Yeah, so I'm glad to meet you in person as well, and maybe make some. Jó, és akkor mert személyesen is találkozhatunk, örülnék, ha személyesen is tudnánk találkozni Dubájban majd, oké? Appreciate it. And, yeah, let's see. Maybe we can take a live question. Ha élő kérdést nézzünk, hol van itt a chat, ezen nem tudom. Hiába, nyomom nem csinál semmit itt a chat. Maybe now is speaker. Tiger vagy Tiger, őt kérdezik most? Vagy mi? Hol van neki, hol a chatje ennek? Hello, Loki, can you hear us? Ja, Loki hall le, igen. Ott van Loki, aha. You should unmute your mic in order to speak. Loki, kapcsolod le a némítást a mikrofonodról, hogy halljuk, mit mondasz. Loki is not speaking, I will add someone else. Loki nem beszél, nézzünk valaki mást. Jaj, de hogy a randomra néznek, vagy... Ja, de hol a chat, nem látom. Yeah, I can hear you. I'm audible. Aha, igen, Tamás itt, igen. Jaj. Na, most már Lokit is hallani. Mi chatünkben meg Tamás kérdez, igen, ez pont ezekből érdemes, ez nagyon fog menni ez a szektor valószínű. Kind of playing in the space recently. How would you poetry try and adapt and really quench all the risks that are associated with AI? Mi van? Hát ez brit akcentusos volt, ráadásul nagyon durván. Jaj, pedig én azt is vágom, ha nem értettem, mit mond. Yeah, regulatory Ők se értették. restrictions. How would you try to make sure that the AI is safe and A korlátozások szót értettem az egész mondatából egyedül. Szörtelmes angolt beszél. I mean, if I kick it off, I'm sure Ben and Bruce will add into that. I think decentralized AI is, in my opinion, and I think we can Decentralizált mesterséges intelligencia véleményem szerint it's more inclusive, it's more auditable. sokkal inkluzívabb, tehát több ember, mindenki hozzáférhet, kis emberek is, meg mindenki. The ability to be a lot more controllable in the sense where the deployments happen, where the development happens, and where the training of fejlesztést, oktatását a mesterséges intelligenciáknak mindent jobban lehet majd irányítani. I think Ben and Bruce have much better kind of technical arguments to tell you about.
Ne, Brennan Bruce is biztos jobb, vagy még komolyabb, ezért technikai oldalról is mondta itt majd hozzá dolgokat. Take this? Bruce, adsz hozzá valamit? I think they dropped off or something. Perhaps. Most ki, most mi? I had dropped off, but I'm back now. So this, but I missed a little. The question was fuzzy for me. So this. Igen, tehát a Singularity se ember se értette a kérdést, hogy mit akar kérdezni ez a Loki. Regulár szabályozási kérdéseket vetett fel, igen, szabályozással kapcsolatban lehetnek-e problémák? I think decentralized AI in many ways can deal with the diversity of global regulation of AI much better than a centralized method. Because Hát még az AGIX-os ember azt mondja, hogy még a decentralizált mesterséges intelligenciának könnyebb dolga lesz betartatni itt a szabályokat, világszintű mesterséges intelligenciás szabályozásokat, mint a centralizált cégeknek. Ja, mert nem kell arra alapozni, hogy vannak olyan számítógépek, meg ez az, amik teljesen más országban vannak, amiket használnak, meg stb. Úgyhogy egyszerűbb lesz itt szerinted decentralizált mesterséges intelligenciával ezeket betartani. Bottom-up decentralized way without needing any central global agency to make that happen. Hát ezt magyarázza végül, és Indiában is lehet egy cég decentralizált cég, és akkor nem kell központi cége legyen, vagy egy irodája az egésznek. Jó, úgyhogy. Hát egyszerűbb lesz itt az országok közti dolgokat, meg minden törvényt betartani, ha decentralizált lesz ez szerintem. Not only for economically speaking or Fejtsélyájos? speaking, but also on the regulatory side. Yes. Gazdaságilag még mindenhogy jobb lesz ez. Thank you, Loki, for the question. Kösz, Loki, a kérdést, igen. Ja, vagy nem is a fecses, most a műsorvezető. Volt még egy ember, de az kilépett. Nézzük a következőt. I warn you, it's a very philosophical question, so be prepared. Filozófiai kérdés Wingi Kriptótól. Hogy fogja garantálni az ASI token, ASI-s mesterséges intelligencia, hogy a világnak a javára válik az egész végső soron? Ismételd meg, létszik. Question from Wingi Crypto. Can you hear me? Yes. So the question is, how will the ASI ensure that its technology benefits humanity as a whole, promoting fairness, equity and igen, fair dolgokat, egyenlőséget, jólétet, hogy fogja garantálni az ASI token az egész világnak? I think you probably expect a philosophical answer, at least from me, and then I think everybody can come in. Jó, fecses ember, jó, én is mondok valószínűleg filozófiai válaszra vártok. If you look at the layers where this whole AI space needs to kind of think about all these things. If I break it into three different layers. Három szintet mondok, ahol dolgoznak a mesterséges intelligenciában, ahol létezik. Where is the data coming from? Első körben adat, honnan jön az adat? Ki az adat? Who runs, who looks after the data? Ki figyeli az adatot, ki az adat, és a többi. Jó, mert adatok kellnek, hogy tréningezni tudjuk a mesterséges intelligenciák modelljeinket. Ez az Oceannek a specialitása, ő igen, a nagy adatokkal dolgoznak, azért szerette őket. Hogy lehet tréningezni ezeket a mesterséges intelligenciás modulokat, ki tréningezi őket, hogyan, illetve hogy lehet ezt telepíteni, bevezetni a valódi világba is. So those are the three layers, and the top layer is FET, the middle layer where we talk about the model is the singularity layer, and the bottom layer is the data layer. Igen, alapszint az Ocean, az adatszint, utána a Singularity, ahol már nem is tudom, mit mondott tetején, meg a FET fejlesztős. The effect is multiplicative
rather than additive. So you're creating barriers, or you're creating safety barriers, you're creating different techniques to protect the data. Not the data which doesn't need to be used, should not be used, is not used. Igen, az adatokat hogy lehet majd elkülöníteni, amit nem szabad használni, azt ne használjunk, hogy utána később ne pereljék be őket szerzői jogokért, meg és a többi. And what we're developing in terms of AGI, ASI is actually inclusive, and it actually has the right objective, it has the right oversight, and it's not just restricted to, say, the West, the East, or, you know, it's... Hát pont az a lényeg az ASI tokennek, hogy nem lesz ez korlátozva, hogy csak a nyugatnak, vagy csak a keletnek, vagy valami, mindenki hozzáférhessen, ez a lényege. The objective in life to be profitable, whatever it takes, it develops something like this, and that's what they teach this AI. Ha hasznos dolgokat csinálja, a nyereséget hozzon itt az életbe valamit, megoldja a problémákat. Hát, te végül is azt mondja a végén, hogy csak a pénz a lényeg, hogy a lényeg az egésznek, hogy pénzt termeljen ez a mesterséges intelligencia végső soron. Then you expect the deployment of this. What actions does this AI take, and how can it take it, and who can control it? You can actually give that granularity to governments, you can give it to countries. És akkor mit csinálhat ez a mesterséges intelligencia? Mi van neki még engedve? Mi nem azzal? Meg már lehet futni egy kört majd a külön országokkal egyesével, hogy majd ők mondják meg, hogy náluk mit lehet, meg náluk mit lehet, mit engednek, mit nem. Participate and then control and deploy. So AI, AGI, ASI in overall terms would really benefit from not just training, but also deployment from a decentralized space. Hopefully that answers the question. I've tried to make it a bit more concrete and quantitative. Hát jó, próbáltam kicsit azért kézzel foghatóbbra. Jó, pénzt is kell, hogy hozzon, de egyébként a telepítés, hogy tudjuk terjeszteni, meg telepíteni mindenhol, minden országban használhassak majd az applikációjunkat, az is nagyon fontos. Másik kettőt tennétek hozzá valamit? I mean, I think AGIX-os ember. You know, this is something I've written whole books about, right, and talked about extensively. I mean, ez, amikről könyveket írtam, meg nagyon hosszan beszéltem már. You know, the most critical point in the history of the human species, and where az emberi fajnak egy nagyon kritikus pillanatánál vagyunk jelenleg. Smart as we are, generally speaking, and then after that, only probably a few more years away from getting machines that are super intelligences and massively smarter than humans. Igen, pár éven belül eljutunk oda, hogy a gépek már szuperintelligensek lesznek, már itt okosabbak lesznek, mint az emberek. De ezt részletesen előre jósolni azért nem nagyon tudja még senki, hogy mi lesz ebből pár év múlva. És még bőséget teremthetünk a mesterséges intelligenciákkal. De a végjáték én úgy tippelek. The transitional phase for the human species could be quite complicated, right? As we get AGI to ASI, taking over more and more jobs. Nehéz lesz az átállás az emberiség számára, hogy egyre több munkahelyet fog megcsinálják a munkát majd a mesterséges intelligenciák az emberek helyett. I think in order to get this right, in order to get the transition to super Szerintem az, hogy jól csináljuk ezt az átállást a mesterséges intelligenciákra, ahhoz sok dolgot nagyon jó kell csinálni. Jól fel kell építeni a struktúráját a mesterséges intelligenciáknak. Segítő dolgokat kell csinálni a mesterséges intelligenciák, hát gondolom ez alatt azt érti, hogy oldjon meg való világbeli problémákat. And you also need to avoid pathologies of dictatorship and oligarchy, right? I mean, you need to avoid illetve el kell kerülnünk a diktátorokat, meg az oligarchákat, meg ez az amasz, hogy nehogy csak pár ember próbálja irányítani a többit. Hogy nehogy a diktátorok
kezébe kerüljenek a legintelligensebb gépek, aztán ők irányítsák az egész világot. Ezért is fontos, hogy decentralizált legyen az infrastruktúra, nem úgy, mint a hagyományos mesterséges intelligenciáknál. Beneficial AGI that's generating value for everyone on the planet. And I mean, I think anyone in the crypto space gets why that is, right? I mean, absolute power. Igen, és az egész világnak akarunk jólétet, meg bőséget elhozni ezt a kriptotérbe, ezt itt alapvetően mindenki érti, hogy ez mit is jelent. The first superhuman minds as they emerge. I mean, you want to have this guidance be distributed and decentralized across a wide swath of humanity. I mean, there's not a lot of crypto people who need convincing of that. How about you, Bruce? Yeah, if I could add to what Ben said. Még Ocean is tud hozzátenni. Ben's one of the experts in this area, so I see the world pretty much black and white. Én fekete-fehérre látom a világot. Good people and there are people who want to do evil. Vannak jó emberek, meg rossz emberek. With superintelligence, that's an asymmetric force. It's like giving Szuperintelligencia aszimmetrikus erő, mert hatalmas erőt ad egyetlen adott embernek. I strongly believe that in the world. I believe that most humans are good people and strive to be. Alapvetően hiszek abban, hogy a legtöbb ember az jó, ugyebár, nem gonosz. Into the power of 8 billion people. Of course the threats are going to be asymmetric. But as a whole, you're going to have more good people with the power of superintelligence. Igen, rengeteg hatalmat adhat egyetlen embernek is a mesterséges intelligencia, de ha az egész világnak decentralizáltan szétosztjuk 8 millió ember, 8 milliárdnak vagy 8 billiónak, akkor magyarul vagy angolul ugyebár, akkor sokkal több lesz a jó azok közt, akik jóra fogják használni, mint az a pár gonosz, aki rosszra. És már most is megvan a hatalmunk, hogy megváltoztathassuk a világot, meg magunk körül, hogy mi, hogy megy a mesterséges intelligencia, meg szuperintelligencia, az csak még nem segítséget fog ehhez nyújtani nekünk. Poor part of our societies to compete with the richest part of our society in this matter of AI? Well, it's a cooperation. So, actually, on Saturday I'm flying to Singularity Net's AI office in Addis Ababa, Ethiopia, which I first founded an AI and robotics development company there in 2014, and we've been working with genius developers. AGIX-ék már 2017 vagy 14 óta etióp mesterséges intelligencia fejlesztő céggel dolgoznak. Hát és az etiópoknak, amit pénzt kapnak itt tőlünk, hogy fejlesztik a mesterséges intelligenciát, tudják segíteni a saját falujukat, meg közösségüket, meg mindent építeni belőle. És mi is akarunk értéket, hogy nekünk is jöjjön belőle valami, de egyébként meg mindenkit fel akarunk ruházni, hogy mindenkinek sok értéket akarunk teremteni világszerte. Hatékony dolgokat. But it illustrates the very real potential that decentralized networks are demonstrating for doing things more equitably for a mutual value across the globe. Hát igen, decentralizált terek ugyebár egyenlőséget terjesztenek a világba. Egyenlőbbé teszik. Talán Ocean vagy Fetch mondja mindegy. Ha nyílt rendszerek lesznek, egy nyílt pénzügyi rendszer, de a nyílt pénzügyi rendszernek a tetejére még programokat is fogunk építeni, ami kiegyenlíti ugyebár a pályát, a gazdagok meg a szegények közt, meg mindenki közt a világon, mindenki egyenlő lesz rajta. Jöhetnek olyan emberek, akiknek semmiük nincs. And making something of them. And the difference is fundamentally just how hungry are you to make your life better and the lives around you better. And I think that's what we're heading to. Nagy különbség, csak az, hogy mennyire éhezik rá arra az ember, hogy jobbá tegye a világot maga körül. To reach what they want to, if they choose to.
Hogy azt akarjuk elérni, hogy az emberek meg tudják tenni, ha valamit meg akarnak csinálni, akkor azt meg tudják csinálni, meg tudják valósítani. Mesterséges intelligencia segítségével. És én mindenki számára elérhetővé akarom tenni, hogy a többség olyan életet élhessen, amit szeretne. Bárhol a világon. Mindenki elérhesse, az a lényeg. Minden nap ezért dolgozunk. Előző volt az Ocean, most a FET, igen. A egyességet, egyesülés, decentralizáltan akarjuk igen elérni. Új kérdés. Ha bőséget teremtünk mindenkinek, akkor új célt kell találnunk, hogy mi lesz az új, hogy új dolgot építsünk, ha mindig lehet új dolgokat. Az emberek meg fognak új célt találni maguknak. Bruce is azt mondja, én is azt mondom, hogy hiszek benne, hogy az emberiségek a nagy része azért jóságos, meg jó irányba, vagy nem gonosz. Tehát szerintem is jaj, de jó mondja itt valaki, hogy igen, már most is bőségbe élünk, olyan bőség van, mint az állat, csak nem használjuk ki rendesen, elpazaroljuk az időnket, TikTokon ilyen hülye videókat nézünk, meg ez az. Tehát ahhoz képest, hogy 80 évvel ezelőtthez képest akkora bőség van a világon, hát nem biztos, hogy nem értek el ennyire rontani a pénzt, azt én teszem hozzá, mert akkora bőség van, hogy senkinek kéne 5 napot dolgozni már. Sok kihívás is van, de nagyon sok mindenre számíthatunk, nagyon szép fényes jövő áll előttünk. És a következő 20 évben csak még jobb lesz. I suppose like the best period of all times for humanity. So, but I have one remark. I think I know who designed the logo of Ocean Protocol, black and white. Is it you, Bruce? Most kérdezik, Ocean Protocolnak a fekete-fehér logóját ki dizájnolta? Egy román designer csinálta nekik. We like him a lot. But you know what the really funny thing is? We trademarked our logo, and 1 year later, Google AI turned it 90 degrees, put a rainbow on it, and their logo is almost exactly like Ocean. De kemény! Az Ocean megcsináltatta, kifizettette, szabadalom védelemmel levédette a logóját, hogy ez az ő logója, azt ne használhassa más. Azt mit csinált a Google? Egy fél évvel később a Google elfordította 90 fokkal a logójukat, megtette egy szivárvány felé, aztán már akkor ő saját logója. Felhasználta így a Google. I think we've got bigger battles to do. Nagyobb csatáink is lesznek még ennél. Legyenek is. Jó, akkor most megint közönségtől kérdezünk valamit. ChatGPT XAI névvel valaki. Hello chat, can you hear us? Ja, ChatGPT, ja, ez a sárgás bigyó. Aha. Hello, thanks for having me out. Jó. Lassú a rendszer még nem mutatja, hogy ő beszél. Gyors kérdés. AGIX-osnak. I'm currently working as an advisor and a consultant, helping run a launchpad, and we're Launchpadnak vagyok a tanácsadója. Pretty closely with a project that's in association and partnered to SingularityNet. És egy AGIX-szal társ projekttel dolgozunk most éppen. Milyen hatása lesz a Singularity DAO-ra? A Singularity-nek is van DAO-ja, független népi szervezete. For launches and fundraising for projects through Singularity DAO, and because of obviously Fetch and Ocean becoming more involved, or do you think it will have any type of negative effect? I'm just curious. Hát igen, Singularity DAO-ra milyen hatással lesz, pozitív vagy negatív itt, hogyha összeáll a 3 cég? Yeah, I mean there's no direct change implied for Singularity DAO, which is its own. Semmilyen változtatást nem terveztünk rajta. With its own products and so on. I mean, some Singularity DAO stuff uses
AI running on SingularityNet platform on the back end, which is then paid for with AGIX tokens. So that would, assuming the merger goes through, I mean, these dApps would then use ASI tokens on the ennyi. back end, but that would Eddig a Singularity a DAO-ja az AGIX tokenekre épül, az alapján lehet befektetni, meg minden most meg majd akkor nem az AGIX token, hanem ASI token alapú lesz a Singularity DAO-ja, az csá. The technology synergies can be quite interesting, right? So, I mean, Ocean's biggest project right now, I mean, traction-wise on their network is the Predictor, which is sort of a crowd-funded AI-based Az Oceannek is van prediction network. közösségi finanszírozás alapú DeFi előrejelző hálózata, ez most az egyik legnagyobb dolguk, vagy munkájuk. There's a lot of interesting synergies between what Ocean's doing on the DeFi front and what ASDAO is doing, which we are Hát az Oceannek a DeFi vonalával hasonlóan, vagy vannak kapcsolatok a Singularity közt is. FET has had some interesting things going on in a variety of different verticals, and I mean FET's agent network would be. Na, a FET-nek a ügynök hálózata, a mesterséges intelligenciás ügynökök, ott úgy hívják, gondolom, mesterséges intelligenciás modulokat fednek ezek az ügynökök, de közben elvesztettük már megint az AGIX-ost. Yeah, he's been cutting out. Yeah, it's kind of. Na, most sem hallunk megint I mondjat. can complete the agent-based network enables you to commercialize in different verticals without, well, it's vertical agnostic, so just to kind of finish what you were saying about Fetch's agent network. Hopp, jó, hát kicsit lemaradtam, ja, hogy... Na nézzük. Következő. So maybe from the text side, section. Yeah, I was having this question in my mind, but one user is asking actually. So, question from Noni Ella. Can you elaborate on how the ASI will mitigate potential biases within the underlying AI algorithm using these projects? In other words, how do you ensure that we wouldn't have another Gemini? Micsoda, hogy nem lesz még egy Gemini, vagy micsoda, hogy fognak... Hát mit akarnak itt, hogy majd egymást meglopják ezek a cégek, mint a Gemini meg a Genesis, vagy nem értem, mit akar ezzel a kérdező. Ismételd már meg a kérdést, mert nem értjük. The question is about how do you ensure that Hogy your AI wouldn't be biased? Hogy garantáljátok, hogy nem lesz, hát biased, elfogult, hogy nem lett elfogult a mesterséges intelligencia. Hát a decentralizáció alapból, meg a nyitottsága az egésznek, hát ez nem lesz elfogult, mert mindenki hozzáférhet, mindenki szavazhat róla, hogy mi történjen rajta, mitől lenne elfogult. De ez is, hogy ne legyen elfogult valami, hát arra is a legjobb megoldása valami decentralizált. Attól lesz a legkevésbé elfogult. Hú, nem találhatos jobb kérdést? Nekem is ki kellett volna találni valami kérdést. Is at the high level responsible for merging new entities into the alliance and is coordinating the token as much as that's needed, but it's not like the ASI Council is going to be sitting there saying what filters to put on this specific AI model that's launched, right? I mean, it's a decentralized network, and we have a bunch of different AIs put on the network that are oriented in vagy hát nem a fejlesztők fogják meghatározni, hogy mi történjen majd, mert úgyis majd megszavaztatjuk a néppel, ez a lényege. Bias altogether, that's hardly even a meaningful concept, but you're not going to have one party's bias imposed on the whole network somehow because it's De nem lesz elfogultság, hogy a három nagy projekt közül majd az egyiknek a vezetője fogja megmondani, hogy mi legyen, nem lesz ilyen. Már túlmagyarázzák. Yes, Bruce, you want to add something? No, jaj, de jó, menjünk már a másik értelmesebb kérdésre. Okay, do you
have time for one more question, or Van időtök még egy kérdésre? Na, akkor mindjárt itt a vége. I've got a minute. Agixosnak van még egy We can take one more. perce, Fetches is mondja egy még jöhet. Okay, so let's try to pick someone from the community. A lot of people want to speak. It's hard to choose one. Let's try. Csomóan akarnak kérdezni, nehéz választani, hát de akkor legalább értelmes kérdést válasszál már, ha annyi van. Nincs jó kérdés, mi van itt? Justus, can you hear us? Na, talált valakit? He's still connecting, probably some connection issues. Let's try someone else. Ja, jó, akkor az is gond van, valaki más keresnek. Ja, ez a Justus, na, megjött Can you hear Justus. us as you're connected? Jó. Justus, ha a mikrofonon jeled, akkor Yes, működjön már a mikrofonod. Yep, we heard that. Can I ask my question? Of course, shoot. Na, most már megkapcsolódott Justus, kérdezni akar, igen? Okay. My question. Kuscső. Ennek is megszakadt a vonala. Ha mi az Isten van itt? And we lost it. Ja, ők is mondják, elvesztettük, vége, ennyi. Justus. Justusnak Okay, let's megszakadt a kapcsolata. go with the text question just in case. Na, így van, na végre már a szervező jó tudja, jó. Akkor egy szövegesen leírt kérdést nézzünk, az a biztos. For users who hold their token in their ledger, what happens to FET or Ocean token? Igen, Fetch meg Ocean tokent már Ledgeren is lehet tárolni, mi van azokkal, ami Ledgeren van tárolva? So for example, would the, and another question additionally, would there be a specific time frame when I can merge the token, or if I forget to do it? Ha elfelejtem, vagy nem, kell valamit csinálni a Ledgerrel, hogyha van rajta Fetch meg Ocean Yeah, token. so about AGIX tokens, to jump in on that. Meg AGIX, igen, ha AGIX token esetében Forced to converge. nem vagy rá to convert kényszerítve, hogy on any átválts, particular time frame. So if you have some de lesz majd, personal reason about taxes in your jurisdiction or something, ahogy where adózni you akarsz, vagy you don't ilyesmi wanna majd, convert immediately, but wanna és nem wait till akarod some rögtön future point. átváltani, I mean that's fine. The conversion bridge will still be there. I mean you're az is lehet. not Hát, na, necessarily going to mondanám, hogy mit akar mondani, csak lassú. older AGIX tokens for all the services on the platform going forward. Like we're not going to need to make all our software backward compatible forever, but you can keep holding your tokens and you can then Igen, convert them tehát nem lehetnek visszafelé kompatibilisek a végtelenségig, nem lehet végtelenség AGIX tokenál, mint ott átállnak Asira, utána majd Asit kell használni. De egyébként a pénztárcákon még egy ideig majd lehet tartani, ki tudja, egy évig, vagy valameddig, mire véglegesen átváltódik. 100% be converted. I think that there's a lot of people who might just keep their tokens on wallets for even 5 to 10 years. And so, Igen, a Ocean is mondja, hogy lesz egy csomó ember, aki csak 5-10 évig tartani fogja a tokenjét, hozzá se fog nyúlni, úgyhogy azoknak se kell aggódni. some manner for quite a long time. So for instance, So- in Ocean we have folks who Yo- just recently locked up for 4 years. Jó ideig, az Oceannél is vannak, akik pont most kötötték le az Ocean tokenjüket 4 évre, hát ez... 4 years we'll have that swap tool. I mean, Will still be available. 4 év múlva is lehetővé kell tenni, hogy aki 4 év múlva jön ki a stakelésből a tokenje, még az is át tudja váltani Asira, úgyhogy jaj, sokáig lesz ez. AGIX out of circulation. Those contracts, as far as I understand, are still running and will continue to run. Actually, Humayan, you might correct me if I'm wrong on that. Meg az AGIX-os szerződéseket is mondja, mindegy, de hát azt a Singularity sem betűn. That's the intention. We want to make life easy for everybody. Fetchéje is ezt mondja, hogy mindenkinek egyszerűvé akarják tenni az életét, ne kell itt semmit csinálni, meg foglalkozni vele. Completely out of the blue happens. Ja, ha nem jön valami Yeah, so just to summarize, don't worry to do anything. csoda, vagy ilyenek, vagy valami óriási vagy változás, nem jön óriási probléma, akkor senkinek nem kell semmit csinálni, majd minden átváltódik magától, meg ilyenek nem kell külön csinálni semmit. Just be patient and wait for the announcement from the teams, right? De majd hozzák egyébként hosszú távon, igen, a friss bejelentéseket, amin lesznek majd változások. Again and again and again to the community. Please don't rush to do anything. Please don't listen to anybody. You've just contacted you and asked you to do something. We will not do that. We will actually... A Fetches nagyon mondja, úgy látszik, sok lehet a csalás, nagyon mondja, hogy senkire ne hallgasson senki, aki bármit próbál mondani neki, így váltsát, meg úgy váltsát, meg ezt csináljon, azt csináljon, Fetch, meg Ocean, meg AGIX tokenekkel, semmit nem kell az égvilágon csinálni, majd mi hozzuk az infókat, másra ne hallgasson senki, mert rengeteg a csaló. There's a lot of scams going around. Rengeteg csaló van, igen. Do not
Senki ne dőljön be a csalóknak. Make sure you take all the Semmit nem kell measures, csinálni a tokenekkel. speak to all the right channels before doing anything. Jó emberekkel mindig jó, kérdezzetek rá először, meg hivatalos helyekre, szedjetek infót, mielőtt bármit is csináltok, mielőtt csalónak bedőlnétek. Hú, egy órás lett a sztori, most nézem. Jó, még pár percet, ha akartok valami extrát mondani, a lényegen már túlmentünk. Átmentünk. Fetch. Szerintem jó, egész jó kérdések voltak. Közösségtől, meg tőled is. Csak azt akarom újra hangsúlyozni, hogy vigyázzatok a csalásokkal, nehogy valakit átverjenek most még. Jó, ennyi. Mindenki hivatalos helyről szedje az infókat, mielőtt bármit is csinálni. Oké, kezdhetjük az zárást. Kösz mindenkinek. Remélem, hogy Dubájban személyesen is találkozhatunk majd. De addig is mindenki maradjon, legyen biztonságban, senki ne dőljön be a csalásoknak. Érdekes volt a beszélgetés. Már megint elsüti, hogy utolsó szó. Valaki. Igen, Fecsi már befejezte Ocean-t és mondják, tök jó volt a közösségben a kérdések. AGIX-os Singularity is mondja, hogy köszi mindenkinek, igen. Az biztos, hogy nagyon izgalmas időket élünk a mesterséges intelligenciák meg a blokkláncok szemszögéből. Reméljük, hogy segít is ebbe az ASI közösség, majd hogy szépet nőjünk itt, meg mindenki jól járjon, meg megmentsük a világot, meg minden. Köszönjük mindenkinek, további szép napot! Jó. Nem tudom, hogyha a chatet beindítani írhatta volna, hogy thanks a csatornáért, na de akkor ennyi volt, itt a vége. Jó. Nem lépkednek, de már itt kus van. Hát én kilépek, jó, ennyi volt. Na igen, és akkor nézzük még egy-két kommentet, aztán utána már a zárókaja, közben háttérben mi történik, össze-vissza cikázik minden, oké. Azt mondja, hogy 3 körös a szavazás, most vagy az első kör, jaj, köszi Dénes! Az első kör, még van 44 óra a szavazás végig, de akkor Dénes, ha még itt vagy, te voltad itt a legjobb infót a szavazásról, akkor az a lényeg, hogy a 3 kör is akkor tegnap lement az első kör, vagy ma az első kör, holnap a második, vagy akár 48 órán belül vasárnapra, akkor meg leszünk. Vasárnap estére lemegy mind a 3 kör, vagy akkor csak az első kör megy le. Azt mondja, BitP, hát igen, a Bitcoin azért jobban nő, mint a Bitcoin Cash, azt már többször megnéztük. Pap Zoli, hello, mikor lehet ebből a coinból? Gondolom azt kérdezett, hogy venni, hát vehetsz most FetchAI-t is, AGIX-ot is, Ocean-t is, tök mindegy, mindegyik árt. Azt mondom, FetchAI-t vegyél, mert ha most FetchAI-t veszel, az már most az ASI token. Az egy az egyben, ha valakinek egyikből sincs, az a legegyszerűbb venni FetchAI-t, és akkor az egy az egyben az lesz az ASI token, amennyit a FetchAI épp ér. Jó, azt mondja Albert Erzsébet, akinek Revoluton van FetchAI, annak maradhatott, vagy át kell küldeni váltóra. Na, ez egy jó kérdés, ezt nem tudom, ezt nem kérdezték meg. Ez nagyon jó kis kérdés, igen. A fene tudja, mert nem hiszem, hogy a Revoluton be fogják váltani, a fene tudja. Hát ez majd kiderül a következő hetekben, megszavazás után szerintem majd ott hozzák a részletekbe, egyelőre nem szólt róla a fáma. Szása, nem túl szép, hogy igaz, nem túl szép ez, hogy igaz legyen. Nem, mert azért annyira olyan szuper szép, hát akkor videóval jelentkeztek volna csilliárdos főhadiszállásokról, meg minden, ha nem tudom, nekem meg pont ez nem tetszik, hogy olyan gagyinak tűnik ez a rádiós bejelentkezés, vagy egy hanganyag, nem tűnik olyan komolynak, de azért mondtak jókat. Na jó, hát ennek hatalmas jövője van, ez biztos az egyik legkomolyabb szektor, meg minden mesterséges intelligenciát kriptotérben is jelenleg, ahogy a hagyományos tőzsdén is. Kovács Dénes, nem, vasárnap fut le az első kör, úgy tudom, utána lehet szavazni megint a második kör, majd a harmadikba. Kösz Dénes, a össze is raktuk így ketten, mert én meg akkor csak nem a 6-át, jól hallhattam azt a 16-át, és akkor úgy érünk el oda, hogy akkor ezen a héten első körös szavazás, tippre jövő héten második kör, utána meg a vége, majd harmadik kör. Vagy lehet, hogy 19-et mondtak, de a 6-ot hogy lehet, nem tudom. Mindegy, lehet, hogy egy hétig, jó, akkor ez még 2-3 héten belül, Sassper kb. Mondjuk azt, hogy hónap közepére, végére már el kell dőlni ennek a szavazásnak, még ha 3 körös is lesz, és mindegyik tart egy hétig. Majd szavazok mindegyikre, ha lehet, királyság, oké.
Ocean, az viszont WHO-é nem, meg a kopasz fiúé a svábé. Hát igen, azért nem szerettem én sose az Ocean protokollt, mert ők nagyon csókosak voltak a világgazdagsági fórumon, ott reklámozgatták már 3 éve ezelőtt, hogy így haver az Ocean, meg úgy haver az Ocean, meg de jó projekt az Ocean, azért nem tetszett nekem, azért is jelöltem itt is pirossal, de hát ez majd lehet, hogy most már minden utólag majd nem cserélem le, ez itt van a videó végén, hogy miért piros az Ocean, hát azért, mert a világgazdagsági fórum annak nagyon csókos projektje volt még pár éve, nem valószínűleg most is azt hát azok nem hagynák, de hát azt el kell engedni mindegy, ez nem bitcoin, egyik se bitcoin, ezek altcoinok, a biztonságban az a bitcoinban van. Jó, meg a nem centralizált, meg a nem kapzsik, azok a bitcoinnál vannak. Azt mondja, hogy Albert Erzsébet, ha kiderül, maradhat a Revoluton, csinálj videót, köszi. Oké, hát az majd így is, hogy jön friss hír, akkor majd mondom róla. Na jó, akkor egyelőre legyen ennyi, a bitcoin 67.800 dollár környékén. Jó, akkor most már én is pihenek, holnap ismét jövök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek, sziasztok!